Zsongorral én mentem a húzóssal egy nagyon jót, csak futómi problémák miatt ki kellett állni a második helyről, a Balázs volt előttünk, most ő esett ki. A tavalyi pandémia miatt én is elkaptam, nem tudtunk indulni, nem volt navigátorom, stb. És akkor megtaláltam az Ádámot, úgyhogy megkértem, hogy üljön be mellém, és eljöttünk ide Ófőre tesztelni. Állítgatjuk a futómet, igazából Balázs adott egy pár másodpercet, de úgy voltunk, hogy érjünk be, csináljuk, legyen közös kilométerünk. Ne, én is régen ültem verseny utóbb, az Ádám is a tavalyt kihagyta. Úgyhogy állítgatjuk a futómet, mint itt látjátok is, gumikat cserélgettünk, úgyhogy készülünk a jövőleti ORC futamra. A szakaszok azok nagyon jók, nagyon szeretem Pécset és környékén az összes gyorsaságit. Még összeszokóban vagyunk, az itinert azt szerintem nagyon jól megcsináltuk, most már csak fejlődni kell hozzá, és akkor szerintem minden rendben lesz már. Ő jó sofőr, én próbálom ezt visszaadni neki navigálás szinten, és akkor még lesz a végén talán jó eredmény is. Tesztelünk, próbáljuk az autót, próbáljuk a futóművet, a gumikat, meg egymást. Mentünk már többször a kocsival, de célban még nem értünk, a Salgón kiestünk tavaly, aztán ugye voltam Miskolcon a halálos baleset sajnos, és utána nem mentem, tehát Ádámmal megbeszéltük tavaly, hogy idén együtt megyünk, és most ez volt az első versenyünk, és sikeresen abszolváltuk. Másik irányba tekergettük, mint hogy kellett volna, de ez is azért jó, tudod, mert mindig tapasztalatot gyűjt az ember. Rengeteg háromféle gumival mentünk, mindenféle beállítást használtunk, és még össze kell szoknunk, de szerintem jó lesz. Nagyon jó szerintem. Így kezdetre egy tökéletes napot zártunk, én úgy gondolom. Ha VB-sen fogalmazok, kicsit elgumiztuk magunkat, de összességében jó volt. Hát mivel volt egy minimális pályaismeret is, én szerintem nem kellett javítani az itinerbe, be tudtuk abszolválni az összes olyan kanyart, amiben sejtettük, meg tudtuk, hogy felhordás lesz. Úgyhogy lényegében ez mind jól működött.